Ady Endre, a magyar ugaron. Elvadult tájon gázolok, ős bujaföldön dudva a muhar. Ezt a vadmezőt ismerem, ez a magyar ugar. Lehajlok a szent humuszig, e szűzi földön valami rák. Hely, égig nyúló gizgazok, hát nincsen itt virág. Vadindák gyűrűznek körül, még a föld alvó lelkét lesem, régmúlt virágok illata bódít szerelmesen. Csönd van. A dudva, a muhar, a gaz lehúz, altat, befed. S egy kacagó szél suhan el a nagy ugar felett.